Gárdonyi Géza, Ének a fákról. Részletek. Városban élek immár 6. esztendeje. Ha visszatérek valamikor abba a faluba, ahol gyermekéveim legkedvesebb idejét töltöttem, a 2 nagy jegenyefát keresi a szemem már messziről. Azt a 2 jegenyefát, amelyik a kertünk végén állt, mint 2 szikár óriás. Milyen különös fajs a jegenye? Olyan, mint a hallgató ember. És soha nem néz alá, csak mindig föl az égre. Mit néz mindig az égen? Akkor nem tudtam elgondolni. Ha nem itt Pesten már értem, micsoda boldogság volt az eget látni. Nappal a felhőket, a levegő tiszta óceánján éjjel a holdat, csillagokat, a fényes mindenséget, a sötét kék végtelenségben. Aztán azt fogom nézni, hogy a nagy vén szederfa megvan-e még. Ott van-e a ház előtt, amelyben mi laktunk. Bezzeg, az nem volt ám némafa? Milyen kedvesen susogott esténként, mikor a ház előtt ülve néztük az öcsémmel a hulló csillagokat. Hát a repedezett héjú kövér almafa a kertünkben. Álmomban, de sokszor ott játszom alatta. 3. kedves rém fám a kert végén álló diófa volt. Micsoda méltóság és komolyság volt az a fa. Mint valami király. De nem csak a gyümölcsfák között vannak nekem ismerőseim. Az erdőben is sok-sok fa. Egy cserfa, amelynek oda van a hóna aljában, és madárlakója van. Van egy villámsújtott fa is az erdőben. Milyen büszke, nagy fa volt az. Egy napon megsújtotta a villám, és attól kezdve olyan lett, mint a megalázott ember. Az egyik ága úgy nyúlott lefelé, mint a koldus kérő keze. A fenyőfákat is szeretem. Olyanok, mintha meseországból valók volnának. Abból az országból, ahol örökös a gyász, mert a király leányát elvitte a sárkán. Miért születik a fa? Hogyan él? És hogyan hal meg? Tud-e magáról valamit? Ha tud, bizonyára azt gondolja magának. Én fa vagyok. Földhöz láncolt rab. Itt születtem, itt élek, és itt halok meg ezen az egy helyen. Ti pedig, akik alattam jártok, ti törpék, ti emberek vagytok. Oda mehetek, ahova akartok, és én mégsem cserélnék veletek. Mert nekem 2 anyám van. A föld meg a nap. És mindkét anyám holt, amíg szeret engem. Én valamennyi fa közül mégis a jegenyefát szeretem a legjobban. Sem árnyéka, sem gyümölcse, tudom, de van valami az ő egyedül valóságában, hajthatatlanságában, fölemelkedettségében, ami tetszik nekem. Ha meghalok, azt szeretném, ha egy jegenyefát ültetnének a síromra. Nekem kedves az a gondolat, hogy egykor jegenyefa leszek, és állok, mint éltem, magányosan, hallgató lombokkal, folyton az eget nézve, nappal a felhőket, éjjel a holdat, csillagokat.